Engem kellene fenn. Nem lehetne csúcsformában. Ördög az meg szatírral veszekedett ott meg minden. Hó, bazd meg. Na hát, vagy szóba került Tatabánya történelme, ne tudd meg, összevesztek ott a buzik, bazd meg. Én voltam a döntőbíró. Ördögék? Ja, ó, ne tudd meg. Azt mondom, egy kérdésem volna, hogy Tatabánya, az mikor lett Tatabánya? Második világháború előtt vagy után? Hát előtt volt. Ördög legalább tippelt, Szatír nem mert tippelni. Hát mondjuk 1947-ben lett Tatabánya. 47-ben? 47-ben. Az nem szégyen, valaki nem tudja, mert hát bazd meg, most én nem értek a hegesztéshez, meg a visszaveréshez, meg hasonlókhoz. Hát én most azt mondtam volna, hogy előtte volt lett Nem. Tatabánya. Tehát itt 4 külön település Igen, volt. tudom. Csak 47-ben felső akaratból egyesítették ezt a 4 települést, de örülök, hogy